Sziasztok! Én vagyok itt Negromon, és most itt a úgymond, hát igen, Sky PvP 6-os szerveren fogok játszani. Egy kicsit laggos a gép, tehát nem ígéretek sok jót. Így nézek ki, még nincs skinem, de mindjárt majd be fogok rakni. Na és akkor steak. És akkor szerintem el is indulok. Jó. Oké. És akkor elindulok. Picit laggos. Lag. Na nem baj. Oké. Jól van. Veszünk egy fakardot. Jó. Szóval akkor menjünk. Mostan. Na, mondom, aztán. Hoppá. Ez kicsit. Várjatok. Csak inkább megmutatom a 2-es szervert. Ó, PvP-n vagyunk épp. PvP-n senki ne higgye, hogy hacker vagyok, téper. Na. Szóval. Itt vagyunk a spawnon. Van warpom. Az a neve, hogy Warp Negromon. Az nem, hogy Warp Negromon, ott keressetek rá, ha érdekel. Megmutatom. Itt van egy jump, van piacom, az egy félig szétszedett ház, és hát tulajdonképpen ez lenne így a warpom. Szerintem ez marha jó. Gyertek és próbáljátok ki. Egyébként meg aki jön, annak talán adok diaszettet, mert nézzétek, egy pindurkál gazdag vagyok. Feljövünk. Egyébként azért ilyen szar a házam, mert nemrég vagyok rangos. A fej. Itt van egy enchant table, és itt van a cuccom. Egyébként meg téper. Itt. Ko. És látjátok? Van nálam kullos lancet. Na. Szóval. Akkor megnézzük, hogy milyen a Sky Hunger Games. És megnézzük, hogy esetleg valaki van-e fönt. Úgy látom, vannak. Már csak azt kéne tudni, hogy megy-e. Ha nem megy, akkor viszont lelépünk. Több játékos mód. És megnézzük mondjuk az 37-es szervert. Megyünk erre. Ez most egyébként a 2-es szerver. Rájöttem, hogy kilő rám. Leestem. Na, itt talán láttok is valamit. Szóval, akkor menjünk. Felkapok magamra valami kis ruhát. Szóval felvesszük ezeket, és megyünk. Szerintetek megpróbálkozzak azzal a, hogy is mondjam, mi ez, lávatengerrel?
Szerintem nem próbálkozom. Belátom a kaktuszba. Jó van. Szóval.